Az Ifjúsági és Sportminisztérium harmadik éve szervezi meg a Fiatalok jelentik a törvényt elnevezésű programját. Ennek keretében számos ifjúsági projektumot támogattak az ország egész területén. A pályázatokat bemutatták Török Kanizsán. Az illetékes minisztérium 2010-ben indította el a Fiatalok a törvény elnevezésű programját, amelyen keresztül eddig Szerbia egész területén közel 200 projektumot valósítottak meg a fiatalok. A minisztérium az idén is minden körzetben egy-egy ifjúsági szervezetet választott ki, amelyekkel közösen írják ki a pályázatokat. Az észak-bánáti körzetben a csókai székhelyű aktív független ifjúsági szervezetre esett a választás, amely több mint 10 éves fennállása alatt számos sikeres projektumot valósított meg. Most is folyamatban van még egy pályázat, ez mellett egy Európai Uniós pályázat, Fiatalok Lendületben program. Ez már a második programunk, amit sikerült megnyernünk az Európai Uniótól, és sikeresen vesszük az akadályokat, úgyhogy próbálunk küzdeni, és próbálunk a fiatalokért mindent megtenni. Az elmúlt évek tapasztalatai megmutatták, hogy a fiatalok ebben az országban nem jelentenek problémát, emelte ki Ivana Kovácsevics államtitkár. Szavai szerint a fiataloknak teret és lehetőséget kell biztosítani, és a különböző programokon keresztül olyan projektumokat kell támogatni, amelyek nekik fontosak. A Fiatalok a törvényprogram keretében az idén is több témakörben lehet projektumokat benyújtani, de fontos, hogy ezekben a projektumokban a volontőr munka ismertetése és népszerűsítése, valamint a fiatalok aktív szerepvállalása is helyet kapjon. A projektum célja, hogy támogassunk kis akciókat helyi szinten. Mi pályázatunk 8 ilyen kis akciót lát elő, a maximális költségvetés 75 000 dinár, amit pályázatonként tudunk támogatni. Az elmúlt 3 évben a minisztérium kezdeményezésére a fiatalok aktívan részt vettek az őket érintő ifjúsági törvény kidolgozásában, de ezzel egy időben közel 300 szervezet képviselője vett részt különböző tanfolyamokon, amelyeken a projektumok írásáról kaptak alapismeretet.